A 33. Zsoltár. Újjongjatok igazak az Úrban, az igazakhoz illik az együttes dicséret. Áldjátok az Urat citerával, tízhurú pszaltériummal zsoltározzatok neki. Énekeljetek neki új éneket, jól zsoltározzatok neki örömkiáltással. Mert egyenes az Úrnak igéje, és minden cselekedete hűséges. Szereti az igazságosságot és az ítéletet, az Úr irgalmassága betölti a földet. Az Úr igéjétől lettek az egek, és szájának leheletétől minden ékességük. Ki összegyűjtötte, mint egy tömlőbe a tenger vizeit, tárházakba vetvén annak örvényeit. Félje az Urat az egész föld, arcától pedig rettegjenek mind a földlakók. Mert ő szólt, és lettek, ő parancsolt, és megteremtettek. Az Úr szétszórja a nemzetek terveit, és érvénytelenné teszi a népek gondolatait. Az Úr terve pedig örökre megmarad, szívének gondolatai nemzedékről nemzedékre. Boldog nemzet, melynek az Úr az Istene, a nép, melyet örökségül választott magának. Az égből letekintett az Úr, és látta mind az emberek fiait. Lakóhelyéről letekintett mindazokra, akik a földet lakják. Aki egyenként alkotta meg a szívüket, aki ismerte minden tettüket. Nem szabadul meg a király nagy erő által, és az óriás nem szabadul meg erejének sokaságában. Csalárda ló a szabaduláshoz, erejének bőségében sem szabadít meg. Íme, az Úr szeme azokon, kik őt félik, azokon, kik az ő irgalmasságában remélnek, hogy kiragadja a halálból lelküket, és éhínség idején táplálja őket. A mi lelkünk az Urat várja, mert ő a mi segítőnk és oltalmazónk, mert ő benne örvendezik a szívünk, és az ő szent nevében remélünk. Legyen a te irgalmasságod, Uram, fölöttünk, miképpen reméltünk benned. A 34. Zsoltár. Dávidé, amikor Abimelek előtt őrültséget színlelt, és a szabadon engedte, ő pedig eltávozott. Áldom én az Urat minden időben, és az ő dicsérete mindenkor ajkamon. Az Úrban dicsekszik az én lelkem, hallják a szelidek és örvendezzenek. Magasztaljátok az Urat én velem, és magasztaljátok az ő nevét mind egyenlőképpen. Kerestem az Urat, és meghallgatott engem, és minden háborúságomból kiragadott engem. Járuljatok hozzá, és megvilágosultok, és a ti orcátok meg nem szégyenül. Ez a szegény kiáltott, és az Úr meghallgatta őt, és minden szorongatásából kiszabadította őt. Sánccal veszi körül az Úr angyala az őt félőket, és kiragadja őket. Ízleljétek és lássátok, hogy milyen édes az Úr, boldog a férfi, aki ő benne remél. Féljétek az Urat ő szentjei, mert nem éri inség az őt félőket. A gazdagok szükölködnek és éheznek, az Urat keresőknek azonban nincsen hiánya semmi jóban. Jártek, fiaim, és hallgassatok engem, az Úr félelmére tanítalak titeket. Ki az az ember, aki akarja az életet, szereti a napokat, hogy jót lásson? Tartóztasd nyelvedet a rossztól, és ajkaid ne szóljanak hamisságot. Fordulj el a rossztól, és a jót cselekedd, keresd a békét, és azt kövessed.
az Úr szemei az igazakon, és fülei az ő kiáltásukon. Az Úr arca pedig a rosszat tevőkön, hogy elveszejtse a földről emlékezetüket. Kiáltottak az igazak, és az Úr meghallgatta, és minden szorongatásukból kiszabadította őket. Közel van az Úr azokhoz, akik bánatos szívűek, és a megtört lelkűeket megszabadítja. Sok az igazak szorongatása, és mindezekből kiszabadítja őket az Úr. Megőrzi minden csontjukat, egy sem töretik meg azok közül. Megöli a bűnöst a rosszaság, és akik gyűlölik az igazat, megbűnhődnek. Megváltja az Úr az ő szolgáinak lelkét, és nem bűnhődnek azok, akik ő benne remélnek. A 35. Zsoltár, Dávidé. Perelj, Uram, a velem perlőkkel, harcolj a velem harcolókkal. Ragadj pajzsot és vértet, és serkenj föl megsegítésemre. Bondd ki a kardot és a csatabárdot azok ellen, akik üldöznek engem. Mondd az én lelkemnek, szabadulásod én vagyok. Szégyenüljenek meg, és forduljanak meg a lelkemet keresők. Hátráljanak meg, és szégyenüljenek meg, akik rosszat gondolnak nekem. Legyenek, mint a por a szél előtt, és az Úr angyala legyen a kergetőjük. Útjuk legyen sötét és csúszós, és az Úr angyala legyen az üldözőjük. Mert ok nélkül rejtették el nekem a tőrüket, és ok nélkül ástak vermet a lelkemnek. Érje őt veszedelem, amiről nem tud, és a csapda, amit elrejtett, fogja meg őt, és ugyanabba a veszedelembe ő maga essen bele. Az én lelkem pedig újjong majd az Úrban, és gyönyörködik az ő szabadításában. Minden csontom mondja majd, Uram, ki hasonló hozzád? Kiragadod a szükölködőt a nála erősebbek kezéből, a nyomorultat és a szegényt megrablóitól. Fölkelvén gonosz tanúk, amiket nem tudtam, kérdezték tőlem. Rosszakkal fizettek nekem a jókért, keserítik az én lelkemet. Én pedig, amikor ők betegeskedtek, zsákot öltöttem, megaláztam bőjtel a lelkemet, és imádságom forgott a bensőmben. Mind fele barátomért, és mint a testvéremért jártam, keltem, mintha anyámat gyászolnám, szomorúan meggörnyedtem. Amikor pedig megbotlottam, örvendeztek és összegyűltek. Összegyűltek ellenem, és vertek, és nem tudtam. Megraboltak, és nem hagyták abba. Próbára tettek engem, és gúnyoltak gyalászkodással, fogaikat vicsorították rám. Uram, meddig nézed? Ragadd el a lelkemet gonoszságuktól, az oroszlánoktól egyetlenemet. Áldalak téged a nagy gyülekezetben, a nagy nép körében dicsérlek téged. És ne örvendjenek rajtam hazug ellenségeim, akik ok nélkül gyűlöltek engem, és szemmel intenek. Mert nem békességesen beszéltek, és a föld szelídjei ellen álnokságot gondoltak. És kitátották rám a szájukat, mondták, jól van, látták a szemeink. Láttad, Uram, ne hallgass, Uram, ne távozz el tőlem. Serkenj föl, és ébredj az ítéletemre, Istenem és Uram, az én ügyemre. Ítélj meg engem a te igazságosságod szerint, Uram Istenem, és ne örüljenek miattam. Ne mondják a szívükben, jól van lelkünk, ne mondják, elemésztettük őt. Szégyenüljenek meg, és piruljanak mind, akik bajaimnak örülnek. Szégyen és gyalázat borítsa be őket, akik nagyokat mondanak fölöttem.
Ujjongjanak és örvendjenek, akik akarják az én igazságosságomat, és mondják mindenkor, magasztaltassék az Úr, aki akarja szolgájának békességét. És az én nyelvem elmélkedik a te igazságosságodról, egész nap a te dicséretedről. A 36. Zsoltár, Dávidé, az Úr szolgájáé. A gonoszság súg a gonosznak az ő szíve közepében, mert nincs Isten félelme az ő szemei előtt. Mert hizeleg neki az ő szemében, hogy ne találja meg gonoszságát és gyűlöljön. Szájának igéi gonoszság és álnokság, abba hagyta a megértést, hogy jót cselekedjen. A gonoszságról elmélkedett a kamrájában, ráállt minden nem jó útra, a rosszaságot pedig nem gyűlölte. Uram, az égben van a te irgalmasságod, és a te igazságod a felhőkig ér. Igazságosságod, mint Isten hegyei, ítéleteid, mint a nagy mélységek. Az embereket és a barmokat megszabadítod, Uram. Mély drágák a te irgalmasságaid, Isten, az emberek fiai pedig szárnyaid árnyékában remélnek. Megrészegülnek a te házadnak bőségétől, és gyönyörűséget patakjából itatod őket. Mert nálad van az élet forrása, és a te világosságodban látunk világosságot. Terjeszt ki irgalmasságodat a téged ismerőkre, és igazságodat azokra, akik egyenes szívűek. Ne lépjen rám a gőgnek lába, és a bűnös keze ne ingasson meg engem. Itt estek el, akik gonoszságot cselekszenek, előzettek, és nem tudtak megállni. A 7. fejezet. Fiam, őrizd meg beszédeimet, és parancsolataimat jegyezd meg magadnak. Tartsd meg parancsaimat, és élni fogsz, és a törvényemet őrizd, mint a szemed pupilláját. Kösd őket az ujjaidra, és írd föl a szíved táblájára. Mondd a bölcsességnek, a nővérem vagy te, és hívd az okosságot így, barátnőm, hogy őrizzenek meg téged más asszonyától, és az idegen nőtől, aki megédesíti a szavait. Kitekintettem ugyanis házam ablakrácsán, és látom a kicsinyek között. Figyelem a fiúk között az esztelen ifjút, aki átmegy a téren a saroknál, és annak házához vezető úton járkál, az alkony homályában, a szürkületben és a sötétben. És íme, találkozik vele az utcanőnek öltözött asszony, ravasz szívű, fecsegő és lázadó, nyugalmat nem ismerő, a lába nem képes otthon megmaradni. Most a piacon, majd a tereken és a sargoknál leselkedik. És megragadván és megcsókolván az ifjút, szégyentelen arccal hizeleg, mondván, áldozatokat fogadta egészségért, ma teljesítettem fogadalmaimat. Ezért jöttem ki eléd, látni akartalak, és megtaláltalak. Ágyamat terítőkkel megágyaztam, festett egyiptomi vásznakkal. Behintettem a fekhelyemet mirhával, álójéval és fahéjjal. Jöjj, részegüljünk meg gyönyörűségektől, reggelig élvezzük a szerelmet. A férjem ugyanis nincs itthon. Elment nagyon hosszú útra, magával vitte a pénzes zsákot, a telehold napján fog hazatérni. Behálózta őt sok beszéddel, és hizelgő ajkaival maga után vonta őt. Az ostoba pedig